Na gyerünk, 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 gyerekek, kezdjük már el a francba, és szedjük össze magunkat. Tehát, Comedy Central, 3-as kép, 1-es csapó, tessék! Azt a rohadt élet. Mondtam, hogy vigyázz a fejedre. Te idióta! Fájt? Hogy ne fájt volna. Tessék. Na, üdvözlöm a Comedy Central nézőit. Ma este a tréfa, Brandon. a móka... Kicsit hangosabban, jó? Üdvözlöm a Comedy Central nézőit. Ma este a tréfa, a Brandon! Kicsit halkabban, jó? Üdvözlöm a Te most szopatsz? Aha, Ne csináld, jó? jó. Üdvözlöm a Comedy Central nézőit. Ma este a tréfa, Brandon, légy szíves a kamerába néz. Hát abban nézek. Ne azzal a szemeddel, a másikkal. Jó. Brandon, Üdvözlöm. te nem vagy banja? Egy barna banja medve. Azt a rohadt anyádat, te személyzádom! Mit gondolsz? Mennyit bírok